arra! Köszöntöm a kedves Pulsztár TV nézőit, két roppant szimpatikus fiatalemberrel fogok beszélgetni a Golden Coast együttessel, becsületes nevükön, Járvány Levi és Mandula Ádám. Mandula Ádámmal. Sziasztok, srácok! Kezdjük is rögtön a legelején. A Viaszat 3 Aranypart című műsorában ismerhettek meg titeket a kedves nézők. Itt is ismerkedtetek meg? Itt találkoztatok először? Nem, még előtte a reklámfilm forgatáson. De most igen. Itt találkoztunk először. Hogy jött az ötlet, hogy ti énekeljetek, és hogy ti együtt folytassátok a későbbiekben? Hát megmondom őszintén, hogy én már emiatt a dolog miatt jelentkeztem ebbe a műsorba, hogy én már régen is ezzel foglalkoztam, körülbelül most néztem, hogy most volt 10 éve, ahol járok stúdióba, hogy 10 éve vettem fel ott az első felvételemet, úgyhogy én azért mentem ebbe a műsorba, hogy nagyobb nézettségre tegyek szert ezáltal, hogy ott szerepelek, és hogy minél több helyre el tudjam juttatni a zenémet, amit majd a műsor után fogok csinálni. Majd megismerkedtem a Levivel ebbe a műsorba, és ő is már reppeskedett előtte, és akkor megbeszéltük, hogy nagyon jó barátok lettünk, és megbeszéltük, hogy miért ne csinálnánk közösen. Mi? Alakult a Golden Coast forma. Mikor is? 2011-ben. Az évszámokkal jobban ott mint én. Sok a duma, inkább engedett. Van itt még pár fincsi csaj. Hogyha szitu van papikám, akkor nincs itt baj. Volt már nálad sztár, gyere. Írd fel a címed, lehet átmegyek. Körülbelül mikor rögtön utána jelent meg a Fröccsögjön című első videóklipetek, ami körülbelül 1,5 milliós nézettségnek örvend. Számítottatok erre a számra? Akkor? Megmondom őszintén, hogy nagy számra számítottunk, mert ugye nagyon sokan nézték azt a műsort, és nagyon sokan kíváncsiak voltak arra, hogy mit fogunk produkálni. De ekkora nézettségre mi sem számítottunk meg, aminek nagyon örültünk, hogy ugye a Fröccsögjön első dalunkat, a Fröccsögjön egyet, ugye a Viva TV játszotta, és ugye 3 hétig vezettünk minden top listát. Igazából nem is voltunk tisztában a számokkal, hogy mi jelenti azt, hogy nagyon nagy nézettség. Ugye aki készítette nekünk a klippet, a Karácsonyi Bence, ő nagyon sokat segített ebben nekünk. És hát mire hazaértünk a Vivától, addig 40 000-es nézettség lett. Ez körülbelül egy ilyen röpke 15 perc. Igen, volt, és így mondták, hogy hát ez hihetetlen. Mi fel se fogtuk, ugye mi nem voltunk ebben benne, hogy mik is ezek a nézettségek, hogy mi számít jónak. Hát így visszagondolva hatalmas volt. És miért is a Fröccsögjön címet kapta? Ugye ez volt nekünk a szlogenünk az Aranypartban, ugye minden bulit úgy indítottunk, hogy ezt kiabáltuk, hogy fröccsögjön. De erről szerintem a Levi többet tud mesélni, mert az egyik edzőjétől hallotta ezt a mondást. Igen, hát Újpesten futballoztam, volt egy edzőm, hát nem tudom, nem mondom a nevét, nem tudom, hogy örülne neki. Igen, hát ő mondta nekünk, ha megnyerjük a meccset, utána mehetünk fröccsöket a Cool and the Gang. Fröccsöket a Kula. Igen. Utána mi már átfordítottuk egy kicsit durvább verzióra. Fröccsögjön, a buli újra él. Azokra, akiknek rég lány, csak te vagy az enyém. Hidd el, hogy te vagy, aki kell. Gyere éld át, repüljünk a nyárba el. Ezeket a dalokat ti írjátok? Igen, a dalaink 80%-át mi írjuk, néha igénybe veszünk egy kisebb segítséget. Tehát vannak Vicces, főleg a Fröccsögjön egy, hogy autóba írtuk meg. Közösen kocsikáztunk és ott írtuk meg. Hogy született a Szia? Miért Szia? Hogy jött az ötlet, hogy egy dalnak ez legyen a címe? Szeretünk a dalainknak minél egyszerűbb és minél parasztabb címeket adni. Hát ez látszik, Fröccsögjön, Szia, Lány, Levél. És a napszemüveg. Napszemüveg. Igen. Fröccsögjön, a buli újra él. Srácok, elképesztő a Facebookon a megosztásaitok száma. Én nézegettem egy pár előadót és pár formációt, nem nagyon találok ilyet. 500, 300 és 200 körül mozog. Mi a titkotok? Hogy csináljátok? Csináltattunk most pólót, Golden Coastos pólót, igaz, hogy mondjuk kicsit később, egy 2 év, nem, mióta van már 4 éve vagyunk lassan már 4 évesek leszünk, ugye? És most kezdtünk el saját pólókat gyártani, és ugye pólóért cserébe megoszták a videóklipink. Ezek szerint nagyon sok ember szeretne Golden Coastos pólóba járni. Ezeket a pólókat egyébként meg is rendelhetik a rajongóitok? Igen, majd itt nálatok a Pulsztár TV-n majd megrendelhetik a rajongók majd nem sokára. Szuper. Ez ugye egy webshop, és akkor azon belül majd megrendelhető lesz minden póló. Ezeket a pólón a logókat és minden mást, ezt ti terveztétek, ti találtátok ki? De megmondom őszintén, hogy én felkerestem egy nagyon jó logótervezőt, hogy ő tervezze meg a logót, mert azért ahhoz már nem értünk. Az már nekünk nem megy a logótervezés. Gondolkoztam rajta, hogy a péntet megnyitom, aztán összedobok valamit, de azért mégiscsak, hogyha már rámegyünk a minőségre, akkor a pólókból is legyenek jó.
küldeni egy viszületet. Nagyon örülök. Maga a szó, hogy fröccsögjön Golden Coast, ezt gondolom ti mondtátok, hogy ez legyen a pólókon. Persze, most mi találtuk ki, hogy mi legyen a pólón, igen. Jó, akkor most játszunk egy olyat, hogy mondok egy mondatot, és fejezzétek be. A Golden Coast legnehezebb időszaka az volt, amikor... Feloszlottunk. Ja, bárcsak. Mesélj nekem erről, Ádám. Hát ez úgy történt, hogy ugye ő a Golden Coast mellett focizik is, és megpróbált külföldi karrierbe lépni, de hát ez nem sikerült. Hát ő szerencsét próbált külföldön, Németországban, azt hiszem. Hát nem egészen így volt. Kimentem Angliába, egy menedzser hívott ki, hogy megnéz és segít így a karrieremet. A Golden Coastot a foci miatt. Hát 8 éves korom. Ezt kisipolj. 8 éves korom óta futballozom, és hát nagyon Abba kéne szeretem. hagyni. Már 25 vagy. Nagyon szeretem a futballt, majd erre visszatérünk. És úgy gondoltam, hogy van keresni valóm azért nagyobb osztályban is, meg már játszottam külföldön, Cipruson is, ott éltem fél évig. És kimentem, és valahogy úgy alakult, hogy nem jött össze semmi. És Hát meg kell mondani azért azt is, hogy azért a angol mentalitás azért elég durva, tehát ők meg se nézték, hogy játszik, kihívták, majd utána hagyták, hogy üljenek iskolán, és meg se nézték. De ha megnézték volna, akkor lehet, hogy most valami jó csapatban játszanak, mert azért tényleg ért hozzá. és akkor hazajöttél, és mondtad, Ádám, itt vagyok, csináljuk, folytassuk? Igen. Nem, hát akkor már külön Külön utakon jártunk, külön csináltunk dalokat, de aztán rájöttünk, hogy az úgy nem jó. együtt sokkal jobb. Igen. Harag nem volt abszolút semmi. Mi soha nem haragudtunk egymásra. Nem, mi nagyon jó baráti. Nem, sokan kérdezték, hogy összevesztünk-e, vagy hogy mi volt ennek az oka, de tényleg csak ennyi, hogy nekem ott volt még a család is mellette, a futball, és hát az mellett döntöttem. Nem tudom felfogni, akartam, hogy nem létezik már csak az agyamban. Mik a jövőbeli tervek? Minél több új dal, új videóklip? Most azt tervezzük, hogy most nagyon meghúzzuk. Most még ebben az évben minden hónap elején ki szeretnénk adni egy új klippet, majd utána, ahogy jön az új év, utána már 2 hetente fogjuk kidobálni a videóklippeket. De ez nem azt jelenti, hogy rosszabb lesz a minőség, hanem minél jobban rátörünk az egész dologra. Most hát tényleg így ez lesz az első számú dolog, amivel foglalkozni fogunk. És mit csináltok, amikor épp nem zenéltek, vagy nem szöveget, dalt írtok? Levi focizol? Futballozom, edzésekre járok. Igen, hát én is azért odafigyelek a testalkatomra, úgyhogy én is el szoktam járni edzeni, futni, meg ilyenek, de általában a szabad időmet a barátommal, illetve a családommal töltöm. Srácok, nagyon szépen köszönöm ezt a kis beszélgetést, és további sok sikert kívánok nektek. Fröccsögjön! Fröccsögjön!